Édesem, miért ne kérdezzél, hát milyen érzés, hát... Milyen érzés lehet? Semmilyen. Ezek elmúltak. A múlt az múlt. De mindig a jövő kell, hogy érdekelje az embert. Sajnos nem szabad a múlttal olyan sokat foglalkozni. Igen. Sajnos az az igazság, tudod, hogy a Jóska, a férjem mindig azt mondta, hogy ő jól van. Mindig. Jól van, jól vagyok. És közben meghalt. A halálra nincs orvosság. Hát minden kellemes és kellemetlen, mert a kellemes az, hogy ezek megmaradtak, de a kellemetlen az, hogy nem együtt tudjuk ezeket. Sokan nem tudják, hogy ő nem politikusnak készült, hanem hegedűművésznek. Ő a Zene Akadémián ország tivadar növendék volt, és úgy nézett ki, hogy hegedűművész lesz. Őt tartották az osztály prókátorának, mindenkinek az ügyeit intézte, legnagyobb hangja volt, és egyszerűen utána rájött arra, hogy ő a mások életéért jobban tud küzdeni, mint hogyha a zenébe fejezik ki ezt. 61 éve ismerjük egymást. Én énekeltem, hát ez hozott össze minket, hogy én énekeltem, a testvére pedig zongorán kísért. Ő elkísérte a testvérét, nem volt lapozó, és beállt lapozni. Így ismerkedtünk össze. 56-ban az állami áruháznál mindig összegyűltünk, és azt mondtuk, hogy ez a kis ENSZ. Ott megint egy ilyen kis csoportosulás volt, és valaki beárult bennünket, és akkor jöttek nagy teherautóval, és a Jóska észrevette, és gyorsan megfogta a kezemet, és elhúzott, és futottunk, rohantunk, és így nem tudtak elkapni. Mert hogyha elkapnak, akkor biztos lecsuknak, és akkor Isten tudja, hogy mi lett volna velünk. Két nagyon nagy dolog történt az életemben a férjem halála után, hogy én úgy terveztem, hogy a hamvait elégetem, és a hamvait hazahozom, és itt lesz velem egy urnában. És ahogy elkezdtem intézni, megszólal a telefon, és a földművelésügyi miniszter, a Fazekas Sándor hívott, hogy szeretné, hogyha a minisztérium saját halottjának tekinteném a férjemet. Átgondoltam, hogy nem sajátíthatom ki, mert annyi ember szerette őt, hogy beleegyeztem. És egy nagyon szép temetése lett a bazilikába, tényleg a minisztérium kitett magáért, és egy nagyon szép sírhelyet kapott a Farkasréti temetőbe, a Hank is Elemér mellett van éppen a sírhelyekért küzdő ember. A másik, ami nagyon fantasztikus, jól érintett, hogy volt neki kollégája, a Kelemen László, aki létrehozott egy alapítványt, a dr. Tordján József emlékére alapítványt. Ez annyira csodálatosan érintett engem, hogy ilyen barát van. Az az igazság, nekünk annyira gyönyörű életünk volt, hogy nekem minden szép, ami történt. Én mindig boldognak éreztem magam,